Az a szerencsétlen, aki ezeket írta, mérhetetlenül áhítozik a szeretetre. Hogy a szeretet visszatartsa őt oly dolgok elkövetésétől, melyeket fél megtenni. Őt olyasmiért verték, amit sohasem tett volna, ha szerették volna. Ő az a gyermek, akit nem szerettek, és akit ezen kívül azért vertek, mert nem tudták elviselni, hogy nem szeretik. Így kívánja ő a szeretetet, hogy ne bántsák. Kertész leszek, fát nevelek, kelő nappal én is kelek, nem törődök semmi mással, csak a beoltott virággal. Minden beoltott virágom, kedvesem lesz virágárom, ha csalán lesz, az se bánom, igaz lesz majd a virágom. Tejet iszok és pipázok, jó híremre jól vigyázok, nem ér engem veszedelem, magamat is elültetem. Kell lesz nagyon, igen nagyon, napkeleten, napnyugaton, ha már elpusztul a világ, legyen a sírján virág. Ti jók vagytok mindannyian. Miért csinálnátok hát rosszat? Néha úgy vagytok a rosszal, mint a gyermek a csavargással. Újjong, eltéved, sírdogál, és hazakívánkozik. Ti mindannyian örültök a jónak. És fontoljátok meg, mit mondok. Nem sánta az, aki együtt lelkendezik a csúszkálókkal. Lesznek, akik majd kinevetnek. Ti ne hallgassatok azokra. Olyanok ők, mint a cserepes urasági kastély gyermekei. Nevetik a durva orrú parasztot, mikor trágyás szekerén elindul, hogy kenyérré kovászolja a földet. És lesznek, akik elszörnyűködvén ilyesféléket beszélnek egymásnak. Miket össze nem fecseg ez bolond, zárjuk el hamar, lázas hitét lehűti majd a magánosság. Erre pedig csak azt mondhatom, az én akarásom, az nem borondság, hanem tövi kalászos táblája a ti bennetek még csak csírázó búzaszemeknek. Az én hitem a földnek melegsége, és miként a föld szétosztja melegét gyenge füveknek, rengeteg erdőknek egyaránt, az én hitemet úgy osztom szét közöttetek. Ti mégse hallgassatok a szörnyűködőkre, és megnevessétek őket, mindannyian és egyformán testvéreim vagytok. 32 éves lettem én, meglevetése költem én, csecse, becse, ajándék, melyel meglepennek, ávéházi szegletem, magam, magam. 32 éve elszerelt, s még havi 200 sose telt hazám, hazám. Lehettem volna oktató, nem ítőtőtől koptató, szegény legény. De nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem, fura, fura. Intelve gyorsan nyersen ért, ha nincsen apám ver, sem ért a hont. Kivont szabjával óvta ellenem, ide idézi szellemem hevét, s nevét. Ön, amíg szóból értek én, nem lesz tanára, féltek én, gagyog, s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költőnk nem nyelvtan tanú, seké, eké, én egész népemet fogom, nem középiskolás fogom tani, ta-ta-ta-ta-ta. Nem adatott meg mindenkiben a balgaság, mely a füvekben ég. Tudom én, jó, tudom én.
Csak pazaroljam, csak tékozoljam szegénységem, alázatosságom, a friss levegőt, a rigókat, a földek bő ízű nedveit, a futkározó mezei virágokat, melyek homlokukon hordják álmaim, s huncutul dörgölőznek a nyihogó kancák bokáihoz. Lehetnék én a kőműves, aki mikor ölel, megropontja az asszony derekát, házat, börtönt és templomot épít magasra, de délben lehever a téglák mellé, megeszi a kenyeret, szalonnát, hagymát, nagyon gyújtózkodik, szusszantva, kortyantva, vizet iszik még, és már is alszik, és mosolyog, mint a legbölcsebb halott fáraó. Lehetnék én a könyvelő is, akinek vannak főnökei, vagy a szabó, kit nem irigyelnek, ha jól varkabátott, s rossz az asszonya. Sokat dolgozik, de sztrájkol, ha kicsi a bér. Lehetnék vándor hasbeszélő, hisz annyi sok madár zokog, csapkod, kacag benne a szívemben, és szónok is, szellemes, aranyszájú, aki fönnáll az emelvényen kis pocakját megveregeti, s beszél a nép nagy nyomoráról, melyet csak ő tud eltiporni, francia szabású félcipőben. És éjjel dübörög a nép, tiporják egymást, hogy jobban hallják, mintha nagy sötét alagútban 10 000 express rohanna egymásba. És én szebben tudnék bolondítani. Lehetnék paraszt, pap, remete, zsúrfiú, bankár és király is. Fogadjátok hát balgán, együgyűen. Balga, együgyű szívemet. Tanultátok-e a számokat? Bizony számok az emberek is, mintha sok egyes sorakozna az irkában. Hanem ezek maguk számolódnak, és csodálkozik mód felett az irka, hogy mindegyik csak magára gondol, külön akar lenni a többinél, és oktalan külön hatványozódik. Pedig csinálhatja végtelenségig az egy, íjformán mindig csak egy marad, és nem szoroz az egy, és nem is oszt. Vegyetek erőt magatokon, és legelőször is a legegyszerűbb dologhoz lássatok. Adódjatok össze, hogy roppant módon felnövekedvén az Istent is, aki végtelenség, valahogyan megközelítsétek. Jöjj testvérkém, atyánk a bujdosó nap, a távol falujába ballagott. Fönn már kigyújtják üvegét a holdnak, a hamvas égi templom ablakot. Fészkében ring a 100 cikázó fecske, szívemben minden mámoros szavad reszket, mint ujjunk mind a levelecske, és röghöz szorul a rög és tapad egymás mellett, mi is rögök vagyunk most, minket a gyönge friss vetés szeret. Jöjj kedvesem, tested lelkembe hullad, bennünk a föld barázdát rejteget. Az est sötét bárány a ballagóba, feketébb hulló sejem gyapja már, és szőke hajad, mintha mező volna, mit teljesen tölt a holcsugár.